Na, sziasztok srácok, itt lennénk egy újabb videóban, és ebben a mai videóban rivászozni fogunk, viszont a mai nap meg fogom tanulni a késezést. Szóval, most próbáljuk is ki a shooting range-be, gyakoroljunk egy kicsit. Itt most olyan mindegy, hogy mit választunk ki. Most igen, és itt pedig a knife-ot fogjuk kiválasztani, és legyen most itt a medkit. Most így lövöldözök, nem tudom miért. Na, szóval nagyon összetett ez a késezés, hiszen a logikailag is nehéz viszonylag, és a gyorsaságra is megy, és még nagyon sok minden van, amire oda kell figyelni késezés közben. Szóval most egy kicsit gyakorlok úgy, hogy megyek fel most ezen a lámpán, és most lemegyek, és hátba kell döfnöm az adott embert. Szóval így kell gyakorolni. Látjátok? És így meg is lehet hamar tanulni ezt a késezést. Látjátok? Csak az a lényeg, hogy nekifutsz, slide-olsz, és már hátba kellene inkább menni. Oké, leveltünk is, véletlenül, de nem baj. És most menjünk szerintem egy 1v1-et gyakorolni. Szóval nekem már megvan a knife-om. Itt a knife. És akkor wrapre most ez van beállítva. Szerintem ez amúgy nagyon menő. Ez jó lesz. Be is favoriteljük. Charmra pedig ezt a Noisy Games-t fogjuk beállítani. Flashbangre wrapet kaptunk. Ez menő. A Warhorn-t használom amúgy. Ez jó lesz, ez a fekete. Nagyon menő néz ki. Milyen legyen a Charmra? Legyen szerintem ez az UFO. Ez van aranyos. Csekkoljunk rá azért szerintem a shopba, hogy mink van itt. Oké. Keresek. Warhornra van egy ilyen érdekes skin. Az a baj, hogy 2 kulcsomban nincs is rá semmi konkrétan. Szóval megyünk egyet ezzel a gyerekkel. Nem ilyenek. Level 50-es vagyok, szerintem aréna legyen, hogy gyakoroljunk. Graveyard, ne! Akkor RPG, Flare Gun, Knife egyértelműen, és Warhorn. Oké, látjátok? Körülbelül így kell. Sebeztünk is bele, viszont ő a Burst Rifle-lel adott nekünk egy sokkot. Szóval menni fogok most egy menetet, és nézek egy videót gyakorlásképpen, hogy megnézzük. Aha, látlak. Szia! Oké, magamat lőttem ezzel ki. Gyorsan látom a csávót. Így. Oké. Sprayjel leizért, na mindegy. Használni fog most az RPG-t. És amúgy... Ja. Szóval... Most ide lejövök. Amúgy utálom ezt a pályát, mert annyira összetett, és olyan... nem tetszik. Ne kérdezzétek, hogy miért ilyen lilás a célkeresztem. Átállítottam, nekem tetszik. Oké, mivel a lila a kedvenc színem, elárulom ezt nektek, ezért átállítottam a színét. Na, hol vagy?
Ott van, látom. Oké, rábazugáztunk. Vagy mi az RPG? Az. De, oké, ez várható volt, de arénában jobban gyakorolhattam volna. Oké, induljunk. Oké, hát ezt elcseszíntettük. Oké. Jó, ez sikerült. Leizéljük, táncoljuk, mert miért nem. És amúgy a RPG-t tegnap kaptam meg, kigyűjtöttem rá a kulcsot az egyik barátommal, átjött. Megcsináltuk gyorsba. Waking up, she on it. Good love in the morning. Get on top, my cojones. I pleasure you for the moment. This don't come with no warranty. You want it but can't afford it. My world is different than yours. Your opinion of me is glory. Glorifying in all these foreigns. Back to future in the DeLorean. You ain't used to feeling this important. Cars imported, girls imported. Insubordinate, get deported. Baby, check my inventory. Got a whole lot in store for you. Birkin bags, purple tags. I can put a whole lot of shit on blast. Vera Wang, Balenciaga. Baby, you ain't never too fly for that. I talk a lot of shit. Cause I can back it up. She know I'm shit. Na, meg is néztem egy videót erről a Knife-ról, hogy is működik és hasonlók, szóval azt javasolta, hogy free-to-play-be menjünk be majd egyet, és nézzük meg, hogy megyünk. Szóval most egy kicsit még szeretném gyakorolni, amiket javasolt a csávó, és nagyon szépen köszönöm a videót, mert nagyon sokat segített. Fortunix, nagyon jó videó volt, és sokat megértettem belőle. Szóval azok, akik értik, az értik, de akik nem, annak elmagyarázom, hogy ha benne van a háta a személynek, akkor így lehet hátba döfni. És alapból 40 damage-el, ami 4 hitet ad, hogy kinyíljunk egy embert, és hogyha backstabbeled, így, akkor már instant 150-t kap. Oké, most már, hogy értem ez, hogy hogyan működik, szóval egy kicsit meggyakorlok. Oké, értem, hogy hogyan működik, tehát így is lehet, ahogy én csinálom. De jobb úgy, hogyha szembe mész az ellenféllel, akkor hátrafordulsz. Tehát megmutatom. Tehát mész így előre, és hátrafordulsz egyet, hogy instantold. Javultam, aminél voltam. Szóval várom, hogy beloadingoljon a rivász. Oké. És mivel már 50-es leveles vagyok, ezért mehetek is Ranked Season 2, és akkor menjünk egy 1v1-et. Nézzük meg, hogy ki ellen megyünk. Oké. Nézzük. Várom az ellenfelemet. Oké. Úgy néz ki, kaptunk egy embert, remélem nem sok leveles, és tudunk gyakorolni ezen. Ne haragudjatok, ha a hangom egy kicsit fáradt, mivel fáradt a hangom, azért én is fáradt vagyok, ezért ja,
A dual cancelled. Oké, várunk még egy duelre. A Dangerous 30 kulcs. Nekem van RPG-m, azt level up-olni szeretném. Oké. Oké, szóval ez a videó sokat mutatott nekem, és így megértettem, úgy mondva az egésznek a lényegét, és hogy miért vannak oda annyira, érte? Oké, hát ne Dux legyen, oké, hát akkor arénával játszunk. Ranked vagyok. Oké, nem lehet a sniper, meg a burst rifle. Secondary-nek nem izéltem ki az exogant. Na mindegy. Knife-val is lehetsz, oké. Oké, LPG, flare gun, knife. Húsz percünk, ami szerintem elég jó. 1v1-ezni fogunk most, nem rankedezni, simán 1v1-ezni, és nem tudom, miért csinálom ezt, de jó érzés, és ja, remélem ez a videó is tetszik nektek, és ha szeretnétek valami videó ötletet, akkor csak írjátok meg a kommentben, és én pedig megvalósítom nektek, amire a legtöbb szívet kapják. Oké, ez így érthető. Üdvözletem, ez érdekes volt. Csak az a lényeg, hogy Warhornoz, ugrál jobbra-balra késsel, és ha szerencséd van, akkor backstabeled a illetőt. Szia! Hogy vagy? Oké. Elég könnyűen. Jó, hát persze, szegény, na most level 6-os. Mit vársz egy ilyen gyerektől? Golec van. Fogalmam most is, hogy ki az, vagy mi az, de biztos. Szegény amúgy. Hát, jó, oké. Én is utálom amúgy, bevallom az őszintét, az ilyen knife játékosokat, akik amúgy ilyen szemétkednek. Nézd, mutatok valamit. Figyelj, figyelj, figyelj. Hoppá, hoppá, backstabelem. Ó! De ügyes, egyem a húsát. Egyet kapott.
kaptam egy hitet. Szerintem most be akar izzítani. Nem tudom, hogy fog ez neki. Hogy fog ez neki menni. Oké, hát nem menne ki jó a szegénynek. Oké, nyertünk még egyet. Play, megint egy 1v1-et szeretnék menni. 49 Robux. Azt azért az egész jó amúgy. Skin készel. Shortival jár, és hogyha megvan a shortid, akkor megkapod, mennyibe kerül annak az árát? Mert amúgy én a shortit azt ingyenbe kaptam. Őszintén. Mondom nektek. Valamilyen megkaptam a Blade Gun-t, a shortit, a kaszát, meg a Scratch-ölt. Gyere aréna. De miért ilyen 11 leveleseket dob? Mindegy. Nem panaszkodom. Csak azért kérdezem, hogy miért. Oké, messzeltem. Ne, elrontottam. Hogy van már? Dangerous-e van, mi a jó igaz. Üdvözletem! Csókolom! Nem rossz. Én azt mondom, hogy a knife-ozáshoz, ahogy már korábban is mondtam, figyelni kell a reflexre, és még sok másra, és én úgy érzem, hogy ez egy művészet konkrétan a rivász érdekében. És ja. Oké, kaptunk még egyet. 9 HP-m volt, na mindegy. Level 51-esek vagyunk amúgy. Igen, hogy repülök? Hát úgy, hogy pont úgy, nem tudom. Úgy, hogy a slide-ot kéne nyomni. Ennyi! És mivel szerettétek, úgy néz ki a másik videómat, ezért úgy érzem, hogy csinálni kellett még egy rivászosat. Aha. Amúgy írjátok meg kommentbe, hogy ti milyen napon nézitek ezt a videót. Én ezt a videót március 14-én készítem. 17 óra 52 perckor. Jaj, miért nem megyek? Jaj, ne, beragottam. A manóba. Üdvözletem! Meghoztam a sajtos pizzát egy kis pepperonival. Hogy? Jó. Csináljuk. Jó. Kicsit jobb így amúgy ezek a beállítások. Ne ragudjatok, csak a testvérem bejött. Na, megnyertük. Backpack. Ó, ezeket nyissuk már ki. Jó, nézzük, remélem valami jót kapunk. És mit kapunk? Jaj, de aranyos. Oké, ez cuki. Crossbow-ra mit kapunk? Valami jó elegánsot kérek. Cupcake, hát ez biztos, hogy nem fogom használni. Még egy charm capsule. És a crossbow-ra egy pottet kaktuszt kaptunk. Most az RPG-re amúgy jó lenne valami jót kapni. Oké, akkor a patch-ot én elfogadom. Egy finisher pack. Ezt is józoljuk, meg ezt is. Finisher packet kaptunk a shortiről, valami értékeset. Hot dog és... Oké. A crossbow-ra kaptunk 2 charmot. Azt a kaktuszt beállítjuk.
az RPG-re kaptunk egy csármot, ezt a kis kalapácsot, ami nekem nagyon tetszik. Flare gunra kaptunk egy új wrapot, ez biztos, hogy használni fogom. És a shortira egy finishert kaptunk. Hát ez annyira menő volt. Hú, hotdog és egy kacsa, legyen a kacsa. Úgy érzem, hogy ez tökéletes lesz, és 15 percünk van hátra a videónkból, szóval még van időnk, egy kevés, és 1v1-eket szeretnék menni, még egy kicsit gyakorolni, és annyira nem használtam mostanában a backstabelést, de fogom biztos, hogy használni 100%-osba, úgy mondom nektek. És ja, mikrofonomat feljebb állítom nektek, így remélhetően jó lesz az audióm. Leveszek a csetet, és visszaszámlálás 5, 4, 3, 2, 1, és aréna, legyen aréna, léci. Hogy halott már? Hogy? Oké, nem, bocsánat, flare gun, knife és warhorn. 62 leveles, oké. Kipróbáljuk. Valószínűleg nem véletlenül annyi leveles. Hol vagy már? Nekem valamiért amúgy a slide a C-vel sokkal kényelmesebb, nem tudom miért. Üdvözletem! Úgy néz ki, hogy ez az emberke nagyon élénk. Biztos egy ilyen kellemes, ilyen masszírozásra vágyik. Én szívesen megteszem azt neki. Miért nem mozdulsz? Szia! Imrano 166. Kérlek, ébredj fel! Mondjuk. Üdvözletem. Ez így hosszú lesz. Biztos vagyok velem valamiért, hogy a 4-re, amikor már nekem 4 lesz, akkor ő már be fog izzítani. Mozdulni fog meg minden. Azt mondod, elmozdult? Internete rossz. Csak azért. Oké, Slensei Global. Most menjünk egy tényleges 1v1-et. És még szerintem ez belefér, és ja, 13 percünk van, szóval az még bőven belefér, ha egy viszonylag jó ember kapunk. Szóval várunk még egy emberre, és már be is jött a 10-es számlálás. És várom is, és a kapkodós videóval kapcsolatban ne haragudjatok, nem fogom tudni szerintem megcsinálni nektek, mert az egy kis idő, 2 nem olyan, hát úgy nehéz. Aha, oké, egy 20, mennyi leveles? Hová repülsz, testvérem? Hová, ha? Oké. Most megpróbálok nektek nem valami punk zenét alá tenni, hanem valami érdekesebbet. Az hogy? A shortival? 2 lövés? De akkor inkább átállítom shortira. Warhorn. Ha a vészhelyzet van, akkor biztos, hogy a shortit fogjuk használni. Hogy? Oké. Miért teszed ezt velem? Miért? Most már így el fogod tudni nekem magyarázni őszintén? Miért? Hogy? 2 hiteltem bele. Jó.
backstabelnem kéne, de nem tudok! Miért nem? Egy 21 levelestől ki fogok kapni. Úgy néz ki, hogy be kell vetni hozzá most a sortit is. Oké, hát ez érdekes menet volt. 10 percünk van. Várj, beírok valamit a chatbe. GG. Play. Rankedezzünk egy 1v1-et, én úgy érzem, ez az utolsó lesz. Mára. Jaj. Na hát ez a videó szoros menetekből áll, még zárójelbe a T, de szerintem azért a legjobbat kihozzuk most magunkból, és most megpróbálunk szinte csak knife-ozni, csak a Warhorn-t benyomni. Szóval, ja, oké, a Construction-t kízéljük, a Crossroads-ot, léci, a Splash az jobb. Jó, ez az, végre valami olyan map, amit én is szeretek. Kiválasztottuk. Sniper, biztos, hogy nem hozhatsz. Shorty, biztos, hogy nem. Kinek lenne permafrostja? Már ne haragudj. Ja, hát RPG. A Shortit azt én bannoltam ki, ügyes voltam nagyon. Most megpróbálok nektek csak késezni. Csak koncentrálok, azért nem beszélek. Oké. Shotgun ki kellett volna izélni. Hogy miért nem azt izéltem ki? Most már megtanultam amúgy. Kinda. X tesó, nem vészed észre? Na, ragudjatok, te ezt... Hogy? Értitek? Hogy? Úgy néz ki, hogy valaki nagyon komolyan akar játszani. Miért nem tudom backstabelni amúgy? Már bocs. De ez csak... Létezik egyáltalán olyan haj? Ja, hogy olyan rövid haj. Miért 75 hit a shotgun? Jó, oké. Belesétálsz? Okos gyermek. Itt. Értem, hogy mire mész. Értem. Látom a koncepciót, csak azt nem tudom, miért nem tudok egyet nyerni. Miért nem hitel annyit, amennyit szokott. Ki fogjuk bazugázni magunkat. Mi az RPG? De most hagyd backstabeljelek, légy szíves. Jó, ne várjatok amúgy tőlem meg ilyen nagyon elképesztő klippeket, mert nem tudok annyira jól játszani. De ő nem tudom milyen rankedes, de elég jól játszik. De mivel nekem most csak szimplán inkább knife-ozok, ezért nem vagyok vele olyan jó. Csak most szereztem egyet, és ja. Ne haragudjatok, hogy néha rossz a hangom, az azért van, mert nem OBS-be csinálom a klippet, mert valami szar behoz. Mindig. Oké. És ja, érdekes, de most itt csak így játékklip felvétellel tudom nektek jelenleg megoldani. Majd biztos, hogy lesznek videók, hogyha OBS lesz benne, csak most mivel rivászozni szeretek, ezért inkább úgy javasolta OBS is, hogy csináljam azt, hogy inkább ne abba a programba csináljam, hanem hogy csináljam másba. Szóval, ja, érdekes.
Oké, játszadozunk itt fent. Oké, és most a mindent eldöntőjem. Meg már ez volt az utolsó meccs, szóval remélem amúgy, hogy élvezitek ezt a videót. Megpróbálom a lehető legkisebbre fogni az egészet, de viszont oké, sikerült! 5-4-re vissza comeback-költünk. Ez az! Wow! Maradt még 4 percünk, és addig is szeretnék nektek beszélni. Szóval, néhányan rám írtak, az osztálytársaim írtak a videóim alá, azt már ne haragudjatok, de hogyha lehet, akkor ignoráljátok. Szóval, ja. És nagyon szeretem ezt a játékot, ezért készítek inkább olyan Ez mi? Ja, hogy vannak ilyen... Oké. Bocsánat. És ezért játszok inkább ezzel, és most már annyira nem szeretnék hypershatozni, mert szerintem már nem olyan jó, úgy inkább kopizni szeretné a rivászot, úgy mondanám nektek. Haboljunk, és ja, hát én nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velem ebben a mai videóban. Ha gondoljátok, iratkozzatok fel a csatornámra, hiszen az nagyon-nagyon sokat jelent nekem, és a csatornámnak is, és nagyon szépen köszönöm a 27 feliratkozót, 47 megtekintés a rekordom, srácok, nagyon-nagyon szépen köszönöm tőletek. És ha szeretnétek több videót, akkor csak iratkozzatok fel, és dobjatok egy lájkot, hiszen elég sok időt fektettek bele a videó készítésbe, például vágni és elkészíteni a videót. Na, köszönöm, hogy itt voltatok velem, még van 2 percünk, hát azt nem fogom, hanem haragudjatok megcsinálni. Szóval köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem. Ha gondoljátok, iratkozzatok fel a csatornámra, írjatok egy kommentet, lájkoljatok, és találkozunk a legközelebbi videóban. Sziasztok!